Most így elolvasva a programtervet, amit az előbb a kezembe nyomtak, a holnapi napra talán jobban illene ez az előadás, de meg kell mondjam őszintén, mielőtt felhívtak engem, hogy tartsak egy előadást a csomagolás témakörében itt a mai napon, akkor azért mégiscsak az ember átgondolja, hogy hát mindent, amit szállítunk, amikor közlekedünk, amikor disztribúció, logisztika történik, akkor előbb-utóbb szükségszerűen, de találkozunk a csomagolással. És amikor a diákjaimmal végigbeszéljük fél év végén, hogy akkor végül is most mi a jó csomagolás? Tehát amikor 12 óra után megkérdezik a diákok, hogy akkor itt a félévi tananyag végén, akkor beszéljük már meg, mi a jó csomagolás. És akkor mindig az szokott felmerülni bennem, hogy műszaki vállalati szempontból mi a jó csomagolás, hiszen ők majd a vállalati szférában fognak dolgozni, és erre általában 3 tényezőt szoktunk a fél év végén meghatározni. Az egyik, hogy legyen nagyon olcsó, tehát ugye ne veszélyeztesse az értékesíthetőséget. A második, hogy legyen nagyon könnyű, tehát hogy a tömege legyen alacsony, mert hogyha alacsony a tömege, akkor a szállítás fajlagos költségei a termékre vonatkozóan kedvezőbbek. És a harmadik pedig az, hogy ha megszűnt a funkciója, akkor tűnjön el magától. Tehát ne kell vele foglalkozni, hanem párologjon el. Na most nyilvánvaló, hogy ezek igen nehezen jönnek össze ezek a különböző ismérvek, és akkor összességében mindig az a megállapítás szokott lenni, mert mindig van azért a hallgatóságnak most már egy olyan része, aki na jó tanár úr, de hát a környezetvédelem, meg a fenntarthatóság, és akkor végül is azt a megállapítást szoktuk tenni a fél év végén, hogy igazából az a legjobb, ha nincs is csomagolás. Tehát ha nincs csomagolás, az tűnik a legértelmesebbnek, mert az rohadt olcsó, iszonyú könnyű, és tényleg eltűnik magától, miután használtuk, ha nincs. Tehát gyakorlatilag ez lenne az ideális megoldás. Hát lehetséges-e? Hát tisztelt hölgyeim, nem. De ezt gondolom, mikor elolvasták otthon a programtervet, és látták, hogy ez lesz a téma, akkor nyilván önök is gondolták, hogy ez nem lehetséges. Nem lehetséges. És akkor most a mai nap arról fogunk beszélni, hogy mi a trend, mit látunk a csomagolás felhasználás tekintetében, és hogy miért is kell csomagolás, hol van a tudományos fókusz, mit vizsgálnak ma a tudósok a csomagolás kapcsán. Miért is kell a csomagolás? És most vegyük le a marketing meg a reklám részét, ugye a legtöbben ezzel találkoznak, a feleségem is jogász, 25 év után is azt gondolja, hogy a csomagolás az csak valami zacskó. Nyilván ez ennél sokkal több. Tehát itt a műszaki tudományok osztályán, meg a Magyar Tudományos Akadémián mindannyian tudjuk. Az alapja az, hogy van egy védelmi funkciója. Erre épül a logisztika, a marketing, reklámfunkció. A védelmi funkció pedig kétféleképpen határozható meg. A baloldali ikon halmaz azt mutatja, hogy meg kell védenünk az árut a környezetétől. Tehát attól a környezettől, amiben halad, megy, utazik a disztribúció során vagy a raktárban van. A jobb oldali ábra pedig, amikor a környezetünket védjük meg a terméktől. Nem tudom, ez nagyon hangos, vagy jó így? Oké. Tehát a védelmi funkció az kétirányú. Egyik, amikor a terméknek az integritását akarjuk biztosítani, a jobb oldali pedig, amikor a környezetünknek az integritását. Nyilván a jobb oldali az valamifajta társadalmi elvárás, és egy közösségnek az elvárása, a bal oldali az meg valamifajta üzleti. Ez a laboratórium Győrbe, ezen átugrok, a különböző környezeti feltételeket reprodukálni tudjuk egy laboratóriumban, Európa egyik legnagyobb ilyen jellegű laboratóriumában egyébként. Na de nézzük is, hogy ez mit is jelent a gyakorlatban. Hol van a fenntarthatóság? Hát tisztelt hölgyeim és uraim, hát ezen az ábrán nincs. Azért nincs, mert az elmúlt 26 évben, amióta én ott dolgozok a laboratóriumban, most már több mint 60 országban több ezer ügyfélnek, soha senki nem jött be azzal hozzánk, hogy meg akarja menteni a világot. Soha. Soha nem azért jött be, hogy ő kevesebb csomagolást szeretne, környezetbarátabb csomagolást szeretne, fenntartható csomagolást, nem sorolom. Csak és kizárólag emiatt az ábra miatt jönnek be, 2 szigorúan monoton függvény, meccéspont optimum, az optimum között keresgéljük, hogy mi lenne az ideális, csökkentsünk a költségen, az anyagon, nézzük meg, hogy a védekező képesség megmarad, de ne legyen overpacking, tehát hogy olyan túlcsomagolás, ami felesleges, pluszköltséget okoz, keressük meg az egyensúlyt, és találjunk egy olyan optimumot, ami mindenki számára elégséges műszaki védelmet nyújt megfelelő költségek mellett. Na most mit jelent ez? Tehát amikor 25-30 évig a mérnökök optimalizálnak. Hát ugye nyilván egy átlag ember azt gondolná, meg egy laikus, hogy hát akkor valami szuper jó dolog lett, mert mindennek az optimumán vagyunk már. A csomagolás, műszaki védelem, költség, környezet. Hát tisztelt hölgyeim és uraim, lehet látni, hogy a szuper optimumok azt jelentik, hogy 2010
től számítva 24-re több mint duplájára emelkedett a csomagolóanyag felhasználás, például a papír kapcsán. Tehát oly mértékben optimalizálunk már, hogy azt veszük észre, hogy gyakorlatilag a tévén nincs is csomagolás, de mégis több csomagolás jön ki. Tehát a fajlagos termelékenységi hatékonysági mutatóink itt is egészen elképesztően javultak, mutatok majd példát a diasor végén, mégis több jön ki. Tehát egészen addig optimalizáltunk, hogy 15 év alatt dupláztuk a kibocsátást. Tehát most hagyok ezt mindenkinek, gondolja át. Tehát 1500 milliárd tonna csomagolás tavaly. Itt lehet látni, hogy nagyjából a papír 33, sajnos nem látom sajnos, hogyha önöket nézem. A műanyag ilyen 45 körül kell, hogy legyen a különböző műanyag típusok, tehát hajlékony, merevfalú csomagolóeszközök kapcsán. De azért azt tudni kell, hogy amögött ott van egy ilyen, hogy alumínium, lehet, hogy látszik, nem vagyok benne biztos, ez 180 milliárd alumínium kent, tehát ilyen kis dobozos csomagolást jelent. Tehát, hogy értsük a valóságot, 180 milliárd. Na most, mivel én idén összesen eddig egyszer ittam ilyet, tehát itt biztos, hogy van a teremben olyan, aki ennél jóval gyakrabban, 180 milliárd, jó tetszenek hallani. Hát itt tartunk most. A globális CO2 kibocsátásnak nyilván, ha holnap lenne erről szó, akkor Gelencsér professzor úr megfedne, hogy a CO2 az csak egy dolog, de ez egy mérőszám, közel 3%-áért felel a csomagolás. Elképesztő. Mi az ipar válasza? Hát az ipar válasza az, hogy bemegyek a Tesco-ba, és találkozok egy olyan tasakkal, amin van egy nagy tölgyfa. Ez az ipar válasza. Tehát van rajta egy nagy tölgyfa. És rá van írva, hogy lebomló csomagolás. Na most én odaírtam zárójelbe, 0,5% az összcsomagolás kibocsátásnak olyan, ami természetes alapanyagből állított, és később megfelelő körülmények között lebomlásra képes. Na most, hogyha nem tudom, ha vissza tudunk menni az előző diára, látszik, hogy az éves növekedési ütem 6-8%. Ha az éves növekedési ütem 6-8%, akkor most mit is jelent ez a 0,5%? Tehát ez, értsük meg, most tudom, hogy nincs itt a Gelencsér professzor úr, de értitek, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag kimutathatatlan a mértéke. Fenntartható csomagolás, ez a másik jelszó. Nincs fenntartható csomagolás. Az a fenntartható csomagolás, ha nincsen csomagolás. Minden egyes erőforrás felhasználáshoz egy olyan hatékony rendszert kell kiépíteni, ami feltételezni azt, hogy nem használom fel még egyszer. Tehát ez nem működik. Aztán vannak még itt jelszavak, most már van intelligens csomagolás, van aktív csomagolás, és ami igazából az elmúlt 15-20 évben igazán a hatékony válasza volt az iparnak, az az újrahasznosítás. Na most az újrahasznosítás, csak hogy érthető legyen, ott a kis zárójelbe megjegyeztem, hogy mit is jelent. Az Egyesült Államokban, ahol a legjobb jelen pillanatban az újrahasznosítási rendszer, a műanyagnak 9%-át tudjuk újrahasznosítani. 9. Tehát amikor otthon gyűjtünk, és itt mindig én a feleségemmel veszekedek, hogy a papír zsebkendő zacskóját azt most kidobjuk, vagy ne dobjuk, meg a gumimacit, az a mehet-e a műanyagba, vagy nem. 9. Tehát amit ott behelyezünk az edényekbe, annak nagyságrendileg 9%-a a legfejlettebb újrahasznosítás. Miért van ez? Azért van ez, mert a műanyagok nagyon egyedi kémiai jellemzőkkel bíró különböző vegyi összetételű anyagok. Még akkor is azt tudom rá, hogy polietilén, még akkor is különböző apró eltérések lehetnek benne, amik meggátolják az újrafelhasználhatóságot. Vagy a polietilén teraftalátnál, vagy a polipropilénnél. Hihetetlen szűk az a skála, ahol pontosan be tudjuk azonosítani, hogy milyen műanyagot miként hasznosíthatunk újra. Nagyon-nagyon-nagyon pici. Itt aláhúztam az alumíniumot, meg az üveget, mert ott elvileg a újrahasználatoknak, meg az újrahasznosításnak a száma végtelen lenne, de hát látjuk, hogy ameddig összetűrjük a újratölthető palackot, vagy összenyomjuk az újratölthető alumíniumot, addig még nagyobb energiaerőforrás kell ahhoz, hogy újra le tudjuk gyártani. Megjegyzem a papírt még. A papírra mindig azt mondtam, hogy az környezetbarát anyag. Na most ez látszik is, hogy 70% fölött van az újrahasznosítás. Nagyon-nagyon magas. Viszont elfelejtenek valamit itt a tisztelt felhasználók. És ez most már egyre inkább kezd egyébként szembeötlő lenni. Nagyjából a 6.-7. újrahasznosítás követően a papír nem használható, mint anyag.
Tehát az újrahasznosítás során darabolják a papírt, pépesítik, vegyszerekkel kezelik, elkezdenek ezek a rostszálak, cellulószálak rövidülni, hasonlóan, mint a óriás polimer molekuláknál a kémiai kötések a polietilénnél, elkezdenek rövidülni, és egyre rosszabb minőségű lesz. Ha valaki emlékszik rá, 20 éve eltépett egy papírlapot, akkor látott még ilyen pici rostokat szabad szemmel. Ma már ezt nem fogja tapasztalni a csomagolásnál sem. Az eredeti faaprítékból származó csomagolás szinte már nem kapható. Tehát azt, amit 15 éve látunk, úgy hívták, hogy barna papír, egyébként Kraftnak hívták szaknyelven, arra most már az a szaknyelv, hogy Semikraft, Eurokraft, Dunakraft, Walt Disney Kraft, stb. Tehát nincs, gyakorlatilag nincsen. Tehát összességében, ha csak így nagyon röviden átgondoljuk pár pontban, hogy hihetetlen komplex dologról van szó, amikor csomagolással találkozunk. Tehát csak úgy kidobjuk a kukába, meg úgy gondolunk rá, hogy valami szükséges rossz, de hihetetlen mértékű változások vannak a háttérben, amik hatással vannak a csomagolás összfelhasználására. Az egyik, hogy fokozott termelés, fokozott áruellátás, fokozott csomagolást eredményez. Tehát bármit csinálunk, ha több terméket gyártunk, több csomagolás kell. Azt is el szokták felejteni, hogy maga a csomagoló ipar és a csomagolás legyártása és milyen GDP hatással van. Csak Magyarországon több 10 000 ember dolgozik csomagolástechnikai cégeknél. Több 10 000. Tehát ezt is át kell gondolni, amikor a GDP-n gondolkozunk. Teljesen megváltoztak az ellátási láncok. Amikor én voltam diák, akkor a csomagolást úgy terveztük, hogy uniformizáltunk, standardizáltunk, rakodólap, 800x1200 modularitás. Ma már ezt nem tudjuk megtenni, mert hogyha a FedEx vagy a DHL hoz nekünk egy csomagot, akkor olyan csomagolásnak kell lennie, majd lesz rá példa a legvégén, hogy a focilabdán a kávéfőző női csizma. De nekünk nem ezt tanították, amikor mérnökként egyetemre jártunk. Azt tanították, hogy adott méretű doboz kötésben elhelyezve, egymásra elhelyezve, modularitással, standardizált méretekkel. Na most, amint lépünk ki ebből a rendszerből, és az ellátási láncok komplexitása, az átrakodások száma hihetetlen mértékű emelkedés mellett igényli a nagyobb védelmet, akkor nyilvánvalóan nagyobb védelem több tömeget, nagyobb védekezőképességet, nagyobb költséget, nagyobb erőforrás elfolytást fog igényelni. Jobb oldalt egy kicsit, hogy mik is a kutatási irányok most jelen pillanatban a világban. Az egyik, ami nagyon divatos, nem az én szakmám, de ide felsoroltam, ez az úgynevezett életciklus elemzés, tehát a teljes életciklusához tartozó környezetterhelése, főként a CO2 kibocsátás és annak az egyenértékűségi számítása, ami a fókuszban van. Fogjuk látni, hogy a csomagolás esetén ez nagyon bonyolult, aztán, hogy miképpen használjuk a csomagolást, miért azt használjuk, hogyan lehet ezen változtatni. Van a műszaki mérnöki jellegű, a tömegcsökkentés, erről már beszéltem. Van az állami szerepvállalással kapcsolatosan is rengeteg kutatás, fogok mutatni példát. És hát természetesen az új anyagok, amire már röviden kitértem, hogy hát azért nincs új a nap alatt, tehát lehet itt mindenféle lebomló, meg kukorica, csuhé, meg keményítő alapú csomagolás, de az összvolumene nem fogja soha azt elérni, és az a műszaki tulajdonság, amivel rendelkezik, soha nem fogja tudni azt biztosítani, amit elvárunk. Aztán az is lehet, hogy majd a mesterséges intelligencia fog megmenteni bennünket, nem tudom, majd mutatok egy példát rá, elég tanulságos lesz. Életciklus elemzés. Tehát látszik, hogy mennyi kimenet és bemeneti pontja van a csomagolásnak. Tehát ez nem úgy működik, hogy akkor mindig ugyanott csomagolok, ugyanonnan veszem és ugyanott rakom le. Tehát olyan mértékű hálózatba kerül a csomagolás, hogy mindegyik egyes csomópontján ki tud menni, be tud menni, újrahasznosítható, újrafelhasználható, ehhez infrastruktúra kell. Ha infrastruktúra kell, akkor szállítás kell, közlekedés tervezés kell, jármű kell, mozgatni kell. Tehát nem önmagában csak a csomagolás, hanem maga az egész rendszer azt fog igényelni, hogy egy hihetetlen komplex életciklus elemzést kellene elvégezni. És akkor még az anyagtípusokról nem is beszéltem. Működik ez, tisztelt Hölgyeim és Uraim, és 1988-ban, amikor édesapám elküldött Rákóczi meg Ászok sörére a boltba, mert vendégek jönnek, akkor utána megkaptam a zseppészt, mikor visszavittem az üveget. Azért, mert zárt ellátási láncban voltunk. Az iparban ez nagyon jól működik, ott, ahol optimalizált költségekkel próbálnak a logisztikai szakemberek dolgozni, és ügyelnek arra, hogy a göngyöle meglegyen, tudjuk hol legyen, tudjuk mennyi legyen, mekkora volt a befektetés, mekkora az állótőke, annak mi az alternatív hozama, nem sorolom, mindenki tudja. Működik. Az A és a B pontban tökéletesen működik. Ha ez egy vállalatra van bízva, akkor ez jól működik. Sőt, még mondhatom, a üdítős palackoknál és üvegpalackoknál is jól működik, amikor az éttermig jön, és az étterem visszagyűjtje és visszaviszik.
Abban a pillanatban, amikor ezek open supply chain-ek lesznek, tehát nyitott ellátási láncok lesznek, akkor megáll a tudomány. Akkor azt tapasztaljuk, mint amit mindannyian a Spárba, hogy megfogjuk a karton ásványvizet, és egészen addig tart a füle, ameddig el nem hagyom a boltot. És amit kilépek a boltból, 7 centség, hogy leszakad a füle. Mert az értékesítés pillanata befolyásolja a vállalati magatartást és döntéshozást. Magatartás. 2009-ben írtuk egy kollégámmal azt a cikket, hogy hogyan lehet egy NES egyensúlyt összehozni például egy betétdíj kapcsán. Azóta megvalósult Magyarországon egyébként, és egész jól. A D per PT összefüggéssel hívnám fel mindenki figyelmét, tehát hogy van egy depozit, és van egy price, tehát van egy eszközár, és vannak különböző rugalmassági függvények, amik meghatározhatják, hogy hogyan kell determinálni a depozitnak az értékét, hogy azt a vásárló később visszahozza. Ez ma már elindult, működik, az 50 forintért mindenki gyűjti otthon, tehát azt veszem észre a nagyon vagyonosak és a kevésbé vagyonosak is, de mi lesz majd akkor, amikor kiderül, hogy valamelyik csomagolóeszköz drágább, mint az 50 forint? Mert akkor például matematikailag értelmetlen lenne visszavinni, otthon kellene gyűjtenem, és egy másik NES egyensúlyt kellene találnom egy játékelméleti összefüggésbe. De nagyon örülök neki, hogy 15 év után egyébként ezt látjuk a valóságban. Műszaki tervezés. Ez ami inkább az én világom, és amit Győrben végzünk, hogy igen, óriási redukálást lehet elvégezni a csomagoló anyagoknak a felhasználása tekintetében, mind tömegben, mind térfogatban, mind anyagban. A felső ábrán is látható, hogy igazából az a hullámpapi lemezből készült palásnak semmilyen szerepe nincsen a termékvédelme kapcsán. Tehát elegendő lenne egy tálca, élvédő, egy fenéklemez és egy egyéb valamilyen nagyon egyszerű rögzítés. És itt már látszik, hogy azért kezd háttérbe szorulni az iparban a reklám, a marketing, és egy picit a logisztikai funkció is. Ez most még a fogyasztói csomagolások kapcsán nem tapasztalható. Tehát, hogyha jobb oldalt nézitek alul, akkor látszik, hogy a mobiltelefon egyelőre csak logisztikai szempontból került ilyen pici dobozba. Hát mindannyian vettünk már mobiltelefont, kinyitjuk, és soha az életben nem lehet visszatenni, mert annyira pici a helyben. Hát gyakorlatilag csak gondolom, gyárba lehetne visszatenni ugyanabba a dobozba, vagy valami az egész családnak neki kell feküdni, hogy össze tudja nyomni újra. Megjegyzem teljesen feleslegesen, mert utána az a doboz nagyjából 6-8 évig a szekrényben lapul, egészen addig, ameddig meg nem veszük a következő telefont, és akkor nézzük a bal oldali ábrát, ahol egy órát kapunk egy polietilén tasakba. Tehát igazából semmi szükség a dobozra, vehetném a telefont is ömlesztve egy polietilén tasakba. De ez már a marketingeseknek, meg a reklámszakembereknek nem fér be. És akkor mondom itt a trükköt. Bal oldalt egy 15 000 eurós svájci aranyóra van. Annak azért nincsen doboza, nem azért nincsen doboza, mert szükségtelen, hanem azért, mert a luxusórát vásárlók doboz nélkül vásárolják az órát, mert otthon olyan sok órájuk van, hogy ők már 15-20 év ezelőtt rájöttek, hogy doboz nélkül kérik, nem tudják hova tenni a dobozt. És vannak óratartó rekeszeik vannak, ahol elhelyezik ezeket az órákat. Akinek több órája van, én nem hordok órát, az nyilván tudja, hogy ez egy nagy gond, hogy hova tegye a dobozokat. De a női csizmák doboza megvan nálunk a gardróbba. A 20 évvel ezelőtti női csizmák doboza. Hol van az állam? Kérdezhetnénk. Hát ez a Pigot nevezetű francia közgazdász, ha jól emlékszem, az évszámot sem írtam fel, és nem emlékszem rá, nagyon régen bevezetett egy elméletet, a szennyező fizet elv funkciójaként, hogy az fizessen, aki szennyez. Aztán majd a társadalmi költségeket ebből az adóból kompenzáljuk, csökkentjük, megszüntetjük. Nyilvánvaló, hogy ezt mindannyian tudjuk, hogy ezek az adók nem kerülnek ebbe a rendszerbe vissza, és azt is látjuk, hogy hiába szabunk ki több adót, ettől még a fogyasztásnak a mértéke nem csökken, vagy a környezetszennyezés mértéke. Aztán most már vannak újabb rendszerek az Európai Uniótól, ez az egyszer használatos csomagolóeszközöknek, műanyag csomagolóeszközöknek a csökkentésére vonatkozólag, illetőleg a teljes életciklusra vonatkozó gyártói felelősség. Mesterséges intelligencia.
ezt ugyancsak kollégáimmal készítettük, ez egy hierarchikus fázis szignatúra, ahol azt vizsgáltuk, hogy ha üvegből vagy polietil petből lenne egy kólapalack, akkor ha minden változót ismerünk, és a mögöttük lévő tényezőket le tudjuk írni matematikailag, akkor mi lenne a végeredmény? Hát tisztelt Hölgyeim és Uraim, itt úgy van a skála egyébként, hogyha 50 alatt van az érték, akkor üveg, ha 50-től 100-ig, akkor petpalack, 51 jött ki. Tehát petpalack. A petpalack jött ki. A gyakorlat. Hát a gyakorlatban ezt látjuk. Ezt látjuk, amikor a műanyag női csizmán jön a focilabda, hogy a középső képen az én elektromos cigarettám van, az ott a legalul az a kis picurka ceruzaszerű valami, az összes többi a csomagolás. Jobb oldalt az a fűnyírókés láthat, amit én régen a piacon ömlesztve vettem, most pedig dobozba kapjuk. A felső képet nem magyarázom, mindenki találkozott már vele, meg a bal oldalin is látható, hogy a lényeg az, hogy meg ne sérüljön. Van-e kiút? Hát igen, megyünk ebbe az irányba, hogy újrahasználat. Most már otthon is egyébként, tehát a televíziós dobozt is megtartjuk, kis doboz, nagy doboz. Meg kell jegyeznem, hogy az újrahasználatnak van egy nagy trade-offja, az pedig a szállítás. Vissza kell szállítani. Vissza kell gyűjteni, infrastruktúra kell hozzá. Ami igazán kiút lehetne, és erről nagyon kevesen beszélünk, az a fogyasztásnak a csökkenése. Tehát a fenntartható csökkentés. Nincs más kiút. Egyszerűen nincs más kiút. Tehát én nem tudom, hogy mikor fogják a tudománynak a képviselői ezt leírni, meg nyíltan elmondani, egyszerűen nincs más kiút. Tehát egyszerűen csak a fogyasztásnak a csökkentése a kiút, fenntartható csökkentés, én így hívom. Kivezet 20 év múlva, hát ha így használjuk az erőforrásokat a csomagolásnak a kapcsán, akkor azt kell mondjam, hogy inkább a senki felé hajlok. Tehát ilyen mértékű erőforrás felhasználás, amit mi az iparban látunk, az egészen elképesztő. Tehát 6-8-10%-os növekedés erőforrás felhasználás kapcsán az matematikailag kifejezhetetlen 20 év távlatban. Tehát nem látjuk ennek a végét. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen az előadást, és akkor egy kérdésre van időnk, vagy hozzászólásra. Kedves Peti, ugye régóta ismerjük egymást, és egy személyes kérdésem lenne, hogy amit most előadtál ebben a témakörben, mire nevelnéd a gyerekeidet? A saját gyerekeidet mire nevelnéd? Hát rettentő nehéz. Tehát a nagyobbik lányom azt mondta tegnap a banára, hogy ő ezt már nem eszi meg, mert barna. És van benne egy kis tudathasadás az emberben, amikor bemegy egyik kereskedelmi láncba, és látja, hogy nem szép a banán, olyan barna. És közben tudja, hogy az édesapja meg gyerekkorában egy napig állt sorba, hogy karácsonykor egy darab banánt megvegyem. Hogy talán az oktatás és az edukáció az egyetlen kiút, hogy a jövő generációnak, magának kell, a mi generációnktól ezt már nagyon nehéz lesz elvárni. De a mi generációnktól nagyon nehéz elvárni, hogy erre ráébredjen magától. De az, hogy edukálni kellene jobban a fiatalokat. És talán ez az egyetlen kiút. Hogy jobban elmagyarázni, hogy végesek az erőforrásaink. Fából, papírból, kőolajból, műanyagból, mindenből. Végesek az erőforrásaink. És a csomagolás kapcsán is igaz ez. Feleslegesen ne csomagoljunk. Köszönjük szépen. Még esetleg egy rövid kérdésre még van idő. Tulajdonképpen én ezelőtt 40 évvel pont a csomagolással kapcsolatban következőket tapasztaltam. Megrendeltem egy ebéd szállítást, így rendszeresen. És úgy hozták az ebédet, illetve először kitettem az éthordókat, mert mondták, hogy ha kiteszem, akkor abban beleteszik. Ez tartott körülbelül 2-3 napig, utána pedig elkezdték azt csinálni, hogy műanyag dobozba tették még az almát is,
meg mindent, amit csak egyáltalán elhoztak. Hiába tettem ki a saját edényemet, ennek ellenére műanyag csomagolásba hozták. Aztán közöltem velük, hogy ne ezt csinálják, rakják a izébe, és ne hoznak műanyag csomagolást. Továbbra is ezt csinálták, a következőkben pedig az történt, hogy már az én edényemet el se vitték, hanem műanyag csomagolásba hozták ki az ebédet. Ez ezelőtt több mint majdnem 40 évvel ezelőtt volt, ezt figyelembe kell venni. Na most a dolog úgy végződött, hogy mondtam, hogy én nem vagy műanyagevő baktérium, legyenek szívesek úgy hozni az ebédet, ahogy megegyeztünk az elején. Erre mi történt? Fogták és lemondták az ebédet, mondták, hogy sajnos nem tudnak ebédet hozni. Hiszen a műanyag csomagolásban volt a legnagyobb hasznuk. Nem kéne úgy tenni itt a kutatások során sem, mintha nem a növekedési kényszer lenne az elsődleges probléma, ami a társadalmi alapból következik, ugye? Na most ezt az úgynevezett környezetvédő problémát, ezt akkor már én csináltam, és azóta odáig feljött a dolog, hogy kirekesztettek a társadalomból. Gyakorlatilag, fizikailag is már. Azt hiszem, hogy alapvetően ezen a társadalmi rendszerben nem lehet megoldani ezt a véges erőforrás problémát. Köszönöm. Hát nagyon szépen köszönöm a véleményét. A kérdést azt nem pontosan értettem, de azért megpróbálok reagálni. Nem volt idő most itt, az előző diának a végén volt egy multidisziplináris megközelítés. És ebben mindannyiunk hibás, én is. És mindenki, aki a tudományt műveli, hogy mindannyiunk számára az adott tudományos területünk a legkomfortosabb. Ha én azt mondom, hogy élelmiszerbiológia, mentálhigiénia, polimerkötések, újrahasznosítás, környezetgazdaság, fenntarthatóság, globál, akkor az nem én vagyok, azt csinálja valaki más. Én majd csinálom a mérnöki optimalizálást. Ő meg azt mondja, a mérnöki optimalizálást nem akarja csinálni. Mindenki a saját területen optimalizál, mindenki a saját területével foglalkozik, és mutogat a másikra, hogy az a marketing szakember. De ott meg azt mondta a reklámszakember, ott azt mondta az élelmiszerbiológus, ott azt a jogszabályt hozták mentálhigiéniai szempontból a műanyag vagy fém éthordódoboz kapcsán. Ezeknek a szakembereknek, különböző tudományművelőinek együtt kellene ezzel foglalkozni. Tehát ez nem fog úgy működni, mert mindig találunk egy indokot, hogy miért nem foglalkozok vele, mert ez nem az én tudományterületem. Azzal foglalkozzon valaki más. Foglalkozzon a szén-dioxid lábnyommal, vagy ökológiai lábnyommal valaki más. Én majd foglalkozok azzal, hogy kevesebb legyen a tömege. Ezt össze kell fogni, és együtt kellene. De sajnos a tudományos élet erre nem igazán nyitott, mert úgy van beállva az akadémiai karrier és a tudományos intézményrendszer, hogy mindenki az egyéni kutatási eredményeire fókuszáljon.